Tudjátok, volt ez a jótékonysági go-kart verseny itt a Csepel-ringen, aminek a fődíja egy-egy hétvégi pihenés volt a Hotel Csopak Resort and Lake-ben. És hát jó szervezőként arra gondoltam, hogy leugrunk macskával és kipróbáljuk, hogy Szandi, illetve Gábor hogy fogja majd magát érezni, hogy el tudja mondani nekik a tapasztalatomat. Na gyerekek, ez a szoba. Minden szobának, ami ebben a szárnyban van, milyen neve van? Mi a neve? Black Lady. Black Lady. A hangulathoz passzoló dizájnja van. Van egy ilyen frankó kis teraszunk is, saját kiülővel, nagyon kis gizda, és arrafele van a medence. Talán kezdjük azzal, hogy én még ilyen tisztaságot életemben nem láttam, pedig azért... Na... Az alábbi vágóképeket negyed órával reggelizés után készítettem, hihetetlen, hogy ilyen gyorsan ekkora rendet tudtak varázsolni, nem? A hangulatos közösségi tereken tök jó dizájnnal, illetve számtalan szórakozási lehetőséggel találkozhatnak az ide látogatók, de ezt majd mindjárt kifejtem. Ja, és a bárpult tartalmát most kivételesen nem nézzétek, mert szombaton akkora retro diszkó volt, hogy kiittunk mindent. Nyilván, mint minden komolyabb szállodában, itt is vannak több helyiséges lakosztályok, illetve prémium szárny is. Eszméletlenül igényesen van megcsinálva minden. És hallgassátok ezt a csöndet. Szóval, ha te pihenni szeretnél, szerintem a legjobb helyen jársz. Említettem, hogy van egy csomó szórakozási lehetőség, és ez nem vicc. Van egy óriás méretű sakktábla. Ezen felül teniszpálya, pingpong, biliárd, csocsó, amit el tudtok képzelni, még estig sorolhatnám. A szálloda közvetlenül a Balaton partján helyezkedik el, és bizonyos strandon kiváló élményeket lehet szerezni. Sajnos estére elromlott az időjárás, úgyhogy a fürdés az kimaradt részünkről, viszont a környék még este is nagyon szép.